örülök, hogy ilyen szép számban jelentünk meg. Nagyon nagy szeretettel köszöntöm a Budari Nyugdíjas Klub tagjait és a polgármester asszony. Nagyon nagy szeretettel köszöntöm a Veszprémi Dózsa Városi Nyugdíjas Klub tagjait és vezetőjét, a képviselőtestület tagjait és polgármester urat, és természetesen a mi tagjainkat is nagy szeretettel köszöntöm, és polgárvidéket is Nagy Esztergáról, akik szintén hozzánk tartoznak, vagy a nyugdíjas klubhoz. És ezennel megnyitnám a három éves évfordulókról készülő kis műsorunkat. Fogadják szeretettel először is a Csepényi Általános Iskola tanulói adnak elő egy verset, vagy kettőt, nem tudom biztosan. Úgyhogy fogadják szeretettel, és jó szórakozást kívánok mindenkinek. Falu végén kurt a kocsma, falu végén kurt a kocsma, oda rúg ki a szamosra. Meg is látná magát benne, ha az éj nem közelegne. Az éjszaka közeledik, a világ lecsendesedik. Pihen a kóm, kikötötték, benne hallgat a sötétség. De a kocsma bezzeg hangos, munkálódik a cimbalmos. A legények kurjongatnak, szinte reng belé az ablak. Kocsmárosné aranyvirág, ide a legjobbik borát. Bél legyen, mint a nagyapám, és tüzes, mint ifjú babám. Húzd rá, cigány, húzzad jobban, táncolni való kedvem van. Eltáncolom a pénzemet, kitáncolom a lelkemet. Bekopognak az ablakon, ne zúgjatok olyan nagyon. Azt üzeni az uraság, mert lefeküdt, aludni vágy. Öltök bújjék az uradba, te pedig menj a pokolba. Húzd rá, cigány, csak azért is, ha mindjárt az engemért is. Megint jönnek kopogtatni. Csendesebben végadjanak, Isten áldja meg kenteket. Szegény édesanyám beteg, feleletet egyik sem ad, kihörpentik boraikat. Végét vetik a zenének, és hazamennek a legények. Sándor, szülőföldemem. Itt születtem én, ezen a tájon, az alföldi szép nagy rólaságon. Ez a város születésem helye, mintha dalkám dalában rúgom tele. Most is hallom, e dalt elhangzott bár, cselebogár, sárga cselebogár. Úgy mentem ennél, mint kisgyermek, és mint meglett ember, úgy jöttem meg. Hely, azóta 20 esztendő telt el, megrakodva búval és örömmel. 20 esztendő, az idő hogy lejár? Cselebogár, sárga cselebogár. Hol vagytok ti régi játszótársak? Közületek csak egyet is lássak. Foglaljatok helyet itt mellettem, hadd felejtsem el, hogy férfi lettem, hogy vállamon 25 év van már. Cselebogár, sárga cselebogár. Mint nyugtalan madár az ágakon, helyről helyre röpköd gondolatom, szedegeti a sok szép emléket, mint a mély, a virágról nézett, minden régi kedves életbe jár. Cselebogár, sárga cselebogár. Gyermek vagyok, gyermek lettem újra, lovagolok fűzfa sípot fújva. Lovagolok szilajnát paripán, vájúhoz még, lovam inni kíván. Megutattam, gyívalom, gyívetyám, cselebogár, sárga cselebogár. Megkondul az esteli harangszó, kifáradt már a lovas és a ló. Hazamegyek, ölébe vesz dalkám, zartatulmóta hangzik ajkám. Hallgatom, s fél álomba vagyok már. Cselebogár, sárga cselebogár. A Csökényes Miklósné ad elő szintén egy nagyon szép verset, aki jó hírünket vitt el a csetényeknek, az országos döntőbe bekerül a szavaló versenyen. Először a megyei, a kerületi, majd végül az országos döntőbe a külön díjat kapta, úgyhogy szeretettel, fogadják szeretettel. Szép! Gyida Jenő az öreg óra énekel.
Csak úgy hívnak az öreg óra. Rokkant vagyok én villegény, egyformán tétlen jóra, rosszra, ülök a szekrény tetején. Jelzem meggörbült mutatóval a jövő menő perceket. Sorsom nagy, álmos, untató dal. Csak ketyegek, csak ketyegek. Lefüggönyözve áll az ember, mikor a nap már nyugaton. Sugarai meg nem zavarnak, itt minden csupa nyugalom. Minek is napi véllegénynek, jobbanak már az éjjé hold. Úgy érzem néha nem is élnek, és álmodom csak, ami volt. Olykor vár még némi gond rám, mikor bejön hozzám nagyanyom. Leül elémben, alkonyom rám, haja fehér lő, mint a hó. Felnéz rám bágyadt szemével, no mesélj szépen valamit. És én sorba veszem halk mesével az eltűnt évek napjait. Hely, más volt hajdan 50 éve, hely, az volt ám a szép idő. Termett a bóra búzakéve, volt névnap bucsú és esküdő. Más voltál te is, nagyanyúcska, szemed ragyogott, mint a nap, ajkadon sírt, csengett a nóta, s virág fonta be hajadat. Egy napsugaras délutánon itt álltál te, s a vőlegény. Első szerelem, első álom, az első csókot láttam. Az évek lassan száldogáltak, lassan benépesült a ház. Ideje múltán 50 nyárnak, az ifjú tábor holt anyáz. A gonosz idő hogyan őrül, aki víg volt, most szomorú. Temetés lett az esküvőből, virágfüzérből koszorú. Meghaltak mind. S mi eltemettük. Ketten maradtunk, te meg én. S elgondolkodunk felettük a szürke alkon idején. Az én sorsom is más volt hajdan, még ifjú voltam és vidám. Sok cifra betű fény lett rajtam, csupa öröm volt nézni rám. Ma már a gépem csupa rozsda. Surlódnak bent a kerekek. Aranyozásom rég lekopva, s az elmúlásról ketyegek. Nem is marad meg senki, semmi. Meghal a szív, a dal, s a száj. Hogy nékem kell ezt elzengeni, öreg szívemnek jaj befáj. Nagyanyó, nekem nincs mit tennem, meghalok szépen te veled. Elröppen egy perc, kettő, három, csak ketyegek, csak ketyegek. Kérném szépen a versmondót. Ha előre tudom, saját versem. Ha előre érzem, hogy anyámat utoljára látom, rózsafüzéres kezét megcsókolom. Ha előre tudom, hogy anyám hangját utoljára hallom, vele együtt imádkozom. Ha előre tudom, hogy nincs több idő hátra, s ha az Úr sugallatára hallgatok, kértem volna az Urat, adjon egy kis erőt. Hadd töltsek vele még egy kis időt. Ha kaptam volna Istentől egy utolsó esélyt, s ha az anyám szemébe nézhetek, s szívemhez ölelhetem, akkor százszor is megköszöntem volna, hogy fölnevelt
és szeretett. Úgy akartam búcsúzni, hogy megköszönjem, hogy Isten szolgálatára nevelt engem. Utoljára akartam mondani, hogy hálás vagyok azért, hogy Isten útját követhetem. Nem volt időm megmondani. Elfutottak a napok, az órák, a percek, az évek, és azt hittem, hogy csak ennyi lenne az élet. Ahogy lenyugszik a nap, úgy szállt el örökre a lélek. Nem volt időm mondani, hogy bocsásson meg, ha megbántottam. Nem kértem bocsánatot. Azt sem mondtam, hogy sajnálom. Isten útját járom. Mennem kellett. Szálljon most fohász hozzám, és köszönöm Istennek, hogy a kijelölt úton haladva érte imádkozhatom. Ráncokat rajzolt szép sima arcodán. Szemednek csillanása fakul az elszállt időtől, válleid roskadnak a múló tehertől. Kegyetlen az idő, rohanva száll feletted, elragult a ifjúságod, hanyatlik az életed. Idősödő lelked megrezzen, mint sárguló levél, vajon merre hova sodor a hideg őszi szél? Szemednek csillanása fakul az elszállt időtől, válleid roskadnak a múló tehertől. Kegyetlen az idő, rohanva száll feletted, elragult a ifjúságod, hanyatlik az életed. Idősödő lelked megrezzen, mint sárguló levél, vajon merre hova sodor a hideg őszi szél? Hided, szereteted megmaradt lelkedben, ifjúságod emlékeid őrzöd a szívedben. Emlék, szereted, drága kincs, égi jutalom, Jézus szívét szeretni, édes fájdalom. Imádkozva jársz bízva Istenben, hogy ne csillogjon könny idő szemeidben. Keserűség könnye, ha gyötörni életed, gyermekeid szeretete őrködjön feletted. Akkor is légy boldog, ha magány kapuit zárja, és légy boldog akkor is, ha a halál két szemet lezárni. Köszönöm szépen. Köszönjük a Budai Nyugdíjas Klubtól a Varga Gyulának. Én is szeretnék két verset felolvasni, meg Ötnyik Boli bács Pál írta ezt a verseket. Mivel mink olyan korban vagyunk, hogy életünknek a java része, a nagyobb része már hátunk mögött van. Előttünk van még egy kevés, kinek mennyi, az csak az Úr tudja. De ha mennyi lesz, azt töltsük el békességbe, szeretetbe, családunk, meg mindenki ügyébe. És ezt a két verset felolvasom, hogy készülünk arra a másik országra, ami nem múlik el soha. Ott már örök élet lesz. Ezért ezt a két verset fogadjuk szeretettel. Még ma meghallhatod Isten hívószavát, még ma választhatsz egy mainál szép hozzád. Még ma feladhatod kicsinyes tervedet, még ma ráviszhatod testedet, lelkedet. Még ma elindulhatsz a Golgota felé, még ma leborulhatsz hű megváltód elé. Még ma segélyt kérünk, feltekinthetsz rája, még ma mentőkezét kivón feléd tárja. Még ma a halálba adhatod az éned, még ma Isten lelke újjá szülhet téged. Még ma felújjunkhatsz te hontalan árva, még ma hazád lehet Istennek országa. Adja Isten, hogy úgy legyen. Köszönjük. Csizmadia Pálné szeretne meg. Nyugdíjasok klubja. Nyugdíjasok klubja egy kicsit az otthonunk. Mint egy jó családban mindent megvitatunk. Itt tudjuk feledni minden gondunk, bajunk, visszaszáll arcunkra vidám mosolyunk.
megfáradt szívünknek igaz nyugtatója, egy-egy kis muzsika, egy-egy magyar nóta. Vicceket mesélünk, verseket is mondunk, ezekkel üzzük el a mindennapi gondunk. Öröm és vidámság legyen az életünk, illatos virágok nyíljatok még nekünk. Talán még kaphatunk vidámabb éveket, de erre csak a Jóisten adhat feleletet. Bár az idő vihara megtépázott minket, talán majd ez a klub vidámítja szívünket. Egy-egy kedves jó szó, baráti ölelés, az őszi meleg napfény, az is lehet még szép. Köszönöm. Üzenem az otthoni hegyeknek, a csillagok járása változó, és törvényei vannak a szeleknek, esőnek, hónak, fellegeknek, és nincsenború örökkévaló. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem a földnek, csak teremjen, a sáskarágja is le a vetést, a vakondúrja is a gyökere. A világ fölött örködik a rend, és nem vész magja a nemes gabonának. De híresem lesz egykor a csalának, az idő lemarja a gyomot. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem az erdőnek, ne féljen, ha csattog is a baltások hada, mert erősebb baltán a fa, s a vérző csomból virraló tavaszra új erdő sorja győzedelmesen, s még mindig lesznek fák, mikor a rozsda, a gyilkos vasak rég felfalta már, s a sújtókén is szent jóvátétellel hasznos anyaggá vált a föld alatt. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem a háznak, mely fölnevelt, ha egyenlővé teszik is a földdel, a nemzedékek őrváltásain jönnek majd újra boldog építők, és kiássák a fundamentumot. S erkölcs ősi hófehér kövére emelnek falat, tetőt, templomot. Jön ezer új kömüves kelemen, ki nem hamuval és nem embervéllel köti meg a békesség falát, de szentelt vízzel és buzakenyérrel, és épít régi kőből új hazát. Üzenem a háznak, mely föl nem ervelt, a fundamentum Istentől való, és Istentől való az akarat, mely újra építi a falat. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. És üzenem a volt barátinak, kik megtagadták ma a nevemet, ha fordul egyet újra a kedély, én akkor is a barátjuk leszek, és nem lesz bosszú, gyűlölet, harag, kezet nyújtunk egymásnak, és megyünk, és leszünk egy cél és egy akarat. A víz szalad, de a kő marad, a kő marad. És üzenem mindenkinek, testvérnek, rokonnak, idegennek, gonosznak, jónak, hűségesnek és alávalónak, annak, akit a fájás űz, és annak, kinek kezéhez vércseppek tapadnak. Vigyázzatok és imádkozzatok! Valahol, fönn a magasség alatt, mozdulnak már lassan a csillagok, s a víz szalad, a kő marad, a kő marad. Maradnak az igazak és a jók, a tiszták és a békességesek, erdők, hegyek, tanok és emberek. Jól gondolja meg most, ki mit cselekszik, likasztják már az égen fönn a rostát, s a csillagok tengerjét olajozzák szorgalmas angyalok, s lészen csillagfordulás megint, s miként hirdeti a Biblia, megmérettetik az embernek fia, s ki mint vetett, azonképpen arat, mert elfut a víz, és a kő marad, a kő marad. Gyere ki az írci tartalékén, hol ember
gyermeket, mindenkit szeretettel köszönöm. Szeretnék elmondani egy két verset. Juhász, Juhász, mese. A világvégi házban világszét lábogunk, világvégére néztek az ablakunk. Nem járt előtte senki, nem látott senkit ő, az óperencián túl megállt a vénidő. A világ szép lány nézte a csillagoságát, tavasszáján szívébe valami reszketett. Hajába rózsát tűzött, valakit várt nagyon, de csak a csillag nézett rám kis ablakon. A csillag új közömbös, hideg és halvány, s hiába várt örökké a világ szép kislány. Egy éneket szeretnék még elénekelni. De gondolsz néha rám, csillagfényes éjszakán, mikor alszik minden csendesen, csak a szíved nem fiden, ugye hallod angyalom, hozzám szállás nyugodtan, nem zavarlak el.
anyom. Tegnap a Julisnál fönnagadtam a kerítésen. Őrülve nem lehet volna baj, csak le is ást. Hát az úgy volt, hogy napok után a Julis kis ajtaja be volt zárva a kulcsra. Aztán? Hát azt nem tudtam hozzá bemenni. Biztos azért volt zárva, mert nem akarta, hogy bemenjenek hozzá. Nehogy ne zavarja senki. Hát nem úgy van az epeském. Hát nekünk vigyázzunk ön egymásra, még figyelni. És a közben még ott? De hát akkor szólni kell valakinek, vagy segítséget hívni. Hát hogy jutott ilyen eszébe, hogy fölmászol a kerítésre? Hát akkor éppen az utcán nem volt senki. De még szerencse, már megadták volna az alsó szoknyám, azt már nagyon szígyenlettem volna. Isten, rossz rágadom, hogy mi történhetett volna. Ugyan, az uramon kívül azt a szép, lánykori, rendesi alsó szoknyámat nem látta még senki. El is ügyeltem volna a szígyentő. Jaj, az Isten áldja meg. Vigyázzon magára, ne csináljon bővültségeket. Miért nem maradt otthon, aztán pihentetni a lábát? Orvosnál volt? Hát persze, azt mondta a doktor még a pihentessen. Na ugye? Hát mit, na ugye? Hát most is pihent, tehát én délelőtt a tervánál pihentettem, most a Vivini, most még majd megyek a Juncsából. Jól vagyok én, Moriskám, ne is törődj velem, mintha itt se vennék. Nem kínálni se kö engem semmivel. Nem kell engem megkínálni. Nem olyan vagyok én, mint egy családtag, ugye, Moriskám? Persze, Zsuzsi. Na, ugye? Ne is törődjön velem, mintha itt se lennék. Pihenek egy csöppöt. Kifújom magam, aztán már itt se vagyok. De még itt van. Moriskám? Tessék, Zsuzsi. Kérdezhetek tőled valamit? Hát persze. Mit mondod, Moriskám? Elmehetnék én is a klubba? Hát persze, Zsuzsi. Hát megmondom őszintén, mennék is, meg nem is. Félek egy kicsit, mert tudod, én olyan csöndes, magának való, visszahúzódó vénasszony vagyok itt már 90 felé. Nehezen oldózom. Csöndes, magának való. Ki mondta? Hát az anyukám, amikor azt mondom neki, kapcsolja be a tévét a győzikes óra, mindig azt mondja, nézze csak magának való. Ne beszélni a kutasokat. Hát ne mondjál már ilyet, hogy én buta vagyok, mikor minap a doktornéni is én tőlem kér tanácsot. Tanácsot a doktornéni? Hát persze. Azt kérdeztem, hogy mondja már meg, Bözsi, miért van az, hogy a maga összes szomszédjának magas a vérnyomás? De ha már nem volt magas a vérnyomása. Né, hála Isten, Moriskám! Tudod én, hogy kibeszélem magamból a bajokat? Nem kell mindenen rágódni, mint a velős csonton. Te is vigyázz magadra, aranyom, ne idegeskedjél fölöslegesen. Jól vagyok én is, ne is törődj vele, mintha itt se lennék. Kibírom én hazájuk, hogy ne jutok. Tessék, jó kis teját. Jaj, hogy egyem azt a drága jó szívedet, Moriskám. Milyen jó lelki teletvés voltál. Úgy emlékszem, pici korodban olyan idesen tudtad mondani, amikor dögönyöztelek, hogy hopp le, Bözsi. Moriskám. Mutathatok valamit? Mutasson, Bözsi néni. Mit szólsz ehhez? Nagyon szép. Ugye szép? Az unokámtól kaptam, hogy majd ezzel járjak a klubba. De miért van a posárka? Hát mert a minap, amikor fel akartam venni, úgy belegabajodtam, hogy ketten szedték le nulla. Ezt a meleg kendőt meg már ilyenkor levehetné, Bözsi néni. Miért van magán kettő kendő? Hát, tudod, kedves kép, a minap azt mondta ez a térka, ez a lácsér szájú, így túlerülne, tudod, hogy azt mondta, hogy tetessek be ilyet a hajamba, a klubba akarok járni, mert már senki nem jár, ilyen fogyaskolás fejjel, mint én. Nagyon megsértődtök.
egyedül elmenni, mert azt mondta az unokám, hogy aztán nehogy fán frizurát csináltasson, mama. Bözsi néni nem fán frizurát, hanem pán. Pán? Hát, amely miféle? Hát tudja, itt két oldal föl van nyírva, bezselézve, ilyen színes csíkokat festenek be. Mit gondolsz, Boriskám, jól állna az ének? Bözsi néni a dajjel álmodol magának, majd én bejelentem a fodrászhoz, és aztán elkísérem, legyen nyugodtan. Jaj, köszönöm, ideském. Tudod, mit mondtál picin korodban, mikor dögönyöztel? Tudom, Bözsi néni, de most már nem mondok ilyet. Csak maradjon nyugodtan, egyébként jól, pihentesse a lábát, én meg csak itt oldalkodnék nyugodtan. Hát nem úgy van a kedveské, hogy én itt ücsölöm jegyfénylapokat. Van én nekem jó dolgom is. Hát úgy te olvasni egyedül is, hát ki hallott már ilyet? Nem a lidéhő meg a telkába. Szóval, Isten bele! Vigyázzon magára, Bözsi néni. Most haragszik? Jaj, hogy tudnék én rád haragudni, látkem. Csak vigyázz magadra, Boriskám. Ne idegeskedjél fölöslegesen. Isten áld! Jaj, Bözsi néni, az Isten áldja meg. Mi a baj? Semmi, kedvesként, csak eszembe jutok, hogy nem is rendesítő volt a alsó szoknyám, hanem vlogom. Bözsi néni, nem kell mindent olyan komolyan venni. Jó, Boriskám, hát ez még csak a kezdet, a javacsak ezután hagyjuk. Mondanom se köp, hogy a Juli ezen annyira főből szűrt, hogy most így a lényegre tapintottam, hogy az egész utcát főhergett ellene. Mit csinál? Elterjesztettem mindenhol, hogy rontást hozok a faluba. Rontást? Hogy? Hát kitalálta, hogy mióta daért tettem a fejemre, bímulott létemre, egyik csapás jön a másik után, atikok nem tojnak, határ elvárta a jég, Aliskának elapadt a teje, meg hogy a lelcsénység déd onokája, amikor meglátott engem az új fejemmel. Úristen, ezt mondta. Hát kosszágos egy fehér tép, az egyszer biztos. De volt képes ilyesmire. Csak a jó Isten annak a megmúlhatója. Ne tessék törölni ezzel, Bözsi néni. Hiszen maga tetszett mondani, hogy ne idegeskedjünk fölöslegesen. Vigyázzunk magunkra, meg hogy nem kell mindent átmondni, mint a velős csarka. Jó lelkem, hát ez még csak a kezdet. Hát nem értem be ennyivel. Csak nem. Hát most kapaszkodj meg. Panaszt tettek ellenem a hivatalban. Hogy tönkre teszem a falut, ma annyi volt hoztam rájuk. Képzeled el, mit tettem át. Ez borzasztó. Hát nekem mondod? Na de aztán engem is eltettek ám a fejem. Nem ilyenek állni, meg a saját árnyékunk. Mit csinál, Bözsi néni? Hát fölöltöztem szépen, besétáltam a hivatalba, aztán megkértem a tisztelt jelenlévőket, hogy mondják ide a képerbe, hogy mi is a baj a Patos Bözsi új frizurájával. És mit mondtam? Először semmi, csak víztek. Azt sem mondták, fagabucs. Na persze, igyekeztem adni a legjobb formámat. Csinos voltam az egyszer biztos. Aztán? Hát aztán, amikor fölocsúttak az első mérlepet is bűl, elkezdtek valamit magyarázni, hogy ezt kívánja a közérdek meg, azt kívánja a falu érdeke. A lényeg az volt, hogy tegyen föl újra kendőt. És valamit mondod? Hát aztán nem olyan könnyű ám engem ledumálni, ismerem ám én a jogaimat. Megmondtam, szavaztassák meg a képviselőtestületet, aztán adják írásba. Tisztességes, becsületes adófizető állampolgár vagyok, vagy mi az össz? Ezt így megmertem mondani, Bözsi néni.
Még úgy apul? Most az egyszer kinyitottam ám a számot. Jó megmondtam a magamit, hogy más se hallani, mint hogy föl kell rendíteni az idegenforgalmat, meg így a falusi turizmus, meg úgy, meg haladjunk az EU felé. Aztán, amikor egy tisztességes, becsületes, adófizető állampolgár kicsit ad magára, akkor meg jön az irigység. Olyat vágtam az asztalra, hogy együtt belejünk szó forrúta, szusz! Meg belém is már hol letörött a karok. Na hát aztán... Bekaptak, együtt elfüldülték a fele adónak. Örülök neki, Bezsenyéni, hogy ilyen szépen elrendeződtek a dolgok. Remélem ezután már megtetszett nyugodni. Hát ezután ma igen. De azért történt álmod, mint más is. Micsoda? Jó, hogy is mondja olyan szavakba vagy? A Bezsenyéni most már nagyon kíváncsi, hogy tetsz. Hát tudod, ott a hivatalban odasugta nekem a jegyző úr, hogy kennőbe is nagyon csinos maga Pözsi! Nem a Pözsi néni, csak a simán Pözsi. Annyira szépen mondták ezt a staveri dugátom! A drága lát a szomszédasszonyi meg illomjanak a kefetrizbe. Úgy is van, Pözsi néni, maga kendőbe is nagyon csinosnak tetszik lenni. Hordja csak továbbra is a kendőt. Szóval csódja csak továbbra a kendő. Na, ha te is irigykedsz! Na, szépen vagyunk! Az én korom Bözsinek már nem kell semmi, csak a kapa fő. Mi a Istenbe? Bözsi néni! Fogad ezt a csokra szeretettel, a Dóra Lényi fias mintájára, és azt szeretném még mondani, hogy nagyon szépen köszönöm a meghívást, az egész csapat mindenére. Hát öten tudtunk eljönni, az a helyzet, hogy nekünk is mindig hétfőn adunk a második heteként, de hát most ugye éppen hogy így jött, igen. És azt kívánom, hogy ez a csodálatos csapat ellen a sok lelkes szereplővel maradjunk tovább ilyen lelkes és ilyen fiatalos. Gratulálok minden előadónak, csodálatos volt. Hát az a legutolsó, meg volt a legelső, gratulálok neki is, és kívánom, hogy sok-sok évet töltsenek ilyen vitában együtt. Legalább úgy érjék meg a 20 éves évfordulós, mint ahogy az idén úgy megérjük. Ugyanis mi az idén a 20 éves évfordulós. Amit az önkormányzat készített a mi részünkre, és akkor megkérném Ibrét, hogy koszorúzza meg a kis emlékfát, táblát. Hát végül is én nem a fára helyezem el ezt a koszorút, hanem a táblára. És annyit szeretnék elmondani, hogy úgy nézett ki, hogy a nyáron egy kicsi meggyötörte a szárazság ezt a kis fát, lehullottak a levelek. És majdnem azt gondoltam én is, hogy elszárad, de úgy látszik az idő kegyes volt hozzánk, meglocsolta, és most elég szépen pompázik. És én bízok abba, hogy amíg a nyugdíjas klub létezik Csetényben, minden éven cseperedik, és a következő alkalomra már lehet, hogy virágot is hoz. Ami nagyon szép lenne, élvezetes lenne, és én azt mondom, hogy itt az összes jelenlévő, aki itt van, hogy az élvezze a következő évfordulón is azt, hogy meg tudjuk koszorúzni, és gyönyörű legyen itt a kastély előtt, virágozzon, nyíljék, és legyen benne örömünk nekünk is, meg az egész falunak. Ami azt illeti, elég nevezetes ez a kastély, mert az ország minden részéből jönnek, megnézik, és én többször látom, amikor bejönnek ide kocsikkal, kiszállnak, fényképeznek, és reméljük, hogy lesz olyan alkalom, amikor majd pompájával lesz, és akkor is lefilmezik, vagy lefényképezik,
és meg tudjuk nézni, hogy valóban a nyugdíjasok mire képesek. Köszönöm szépen!